Sziasztok! A hét elején jegyenként csináltunk vizsgálódást, kivetést. Most azt gondoltam, mivel nagyon sok eltérés nem volt a 12 jegy között, de azért mégis, hogy pakli választós lesz, és azt fogjuk nézni, hogy mi a kapcsolat jelenlegi helyzete, és milyen változás várható a kapcsolatban. Lesz-e változás? Ha lesz, milyen változás lesz? És a pakli választáshoz hoztam 3 tárgyat. Ő az 1-es pakli, kis lámpa, a 2-es pakli az ametiszt, és a 3-as pakli pedig a telefon. Valószínűleg külön fogom felrakni a 3 paklit, külön készítem el a videókat, de döntsd el, léci, hogy melyik az, amelyiket te választod. A videók elején majd azért választottam ilyen nagy tárgyakat, hogy jól lehessen látni a videóban, hogy most éppen melyikről van szó. Jó? Köszönöm. Akkor adok egy kis időt, válasszál. Jó, akkor remélem választottál, mert hogy most az 1-es paklit választókat, tehát aki a lámpát választotta, nekik az ő kirakásukkal folytatjuk, és az lesz az első kérdés, hogy hol tart ez a kapcsolat, mit lehet róla tudni, egyáltalán tényleg hol tart, van-e kapcsolat, létezik egyáltalán, vagy mi a helyzet ezzel a kapcsolattal most, jó? Ezt nézzük meg. Ez egy nagyon szép kapcsolat, ami kijött, az alapján azt látszik, hogy van itt szerelem, van itt kommunikáció, van itt bőség, tehát ilyen nagy szerelemről van itt szó. Ugyanakkor van itt azért némi kis hamisság, kis nem igazmondás, kis ferdítés, és van magány. De rákérdezünk akkor arra, hogy mi ez a magány, mi ez az özvegyember, ki ez az özvegyember ebben a kapcsolatban, ki ez az özvegyember itt ebben a kapcsolatban. Akkor, hogy ami nem látszik, kijött rá a halál, a gondolat, a kevés pénz, a vágyakozás és a hűség. Tehát az volt a kérdés, hogy ki ez az özvegyember ebben a kapcsolatban. Valószínűleg a kapcsolatnak a férfi tagja az, aki nagyon sokat gondolkodik, és nagyon sokat változott a gondolata. Hűségesen kitart tulajdonképpen a vágyai mellett, de azt gondolja, hogy kevés ő ehhez az egészhez, kevés ő ehhez a kapcsolathoz. Mit jelent itt ez a hamisság? Megkérdezzük, hogy mi a hamisság ebben a kapcsolatban? Mi a hamisság? Kijött rá a váratlan öröm, az utazás és a nagy pénz. Azt gondolom, hogy az a hamisság ebben, hogy nincs ezzel az özvegyember, tehát ezzel a magánnyal nincsen semmi baj, ez teljesen normális, és
és lehet, hogy a pénz fontosabb benne. Tehát, hogy inkább a hamisság inkább arra vonatkozhat, hogy elárulja az érzéseit, aki itt a kapcsolat egyik tagja, elárulja az érzéseit a pénzért, az anyagi dolgokért, és itt ez a hamisság. Hát ez nem túl szép, de lássuk most, megnézzük, hogy lesz-e ebben valami változás. Történik-e valamilyen változás az elkövetkezendő 1-2 hétben? Történik-e változás ebben a kapcsolatban? Mert hogy látszik, hogy nagyon jelen van a szerelem, nagyon jelen van az, hogy nagyon jól tudtok egymással beszélgetni, szerencsés is lenne ez a kapcsolat, hogyha nem lenne ott a férfi részéről a magányosság érzése, és nem lenne ez belemagyarázzuk a dolgokat, hogy a pénz az fontosabb mindennél. Lássuk, hogy az elkövetkezendő 1-2 hétben fog-e változni valami ebben a kapcsolatban. Hogyan alakul ez a kapcsolat? Hogyan alakul ez a kapcsolat? Hát azt tudom mondani, hogy nem jó irányba változik. Egyértelmű, hogy fog változni, de hiába van itt az érték, tehát hogy a kapcsolat értéke az megmarad, mind a ketten értékesnek gondoljátok, viszont felüti fejét a vita, a veszekedés, a bosszúság, olyan, mintha valaki el akarná lopni ebből az egészből azt a szépet, ami benne van. Előjöhet féltékenység, félelem, az, hogy úgy érezhetitek, hogy a világ ellenetek van. Ez mind-mind lehetséges a következő 1-2 hétben. De lássuk, hogy mit jelent itt ez a tolvaj, hogy ki akarja ezt a kapcsolatot ennyire megzavarni. Nem is kicsit, hanem nagyon. Igen, nagyon meg akarja ez a tolvaj zavarni, és a tolvaj itt valójában a pénz. Amit az előbb is mondtam, hogy a kapcsolatra jelentős hatással van az anyagi világunk, és úgy látom, hogy itt a munka lesz az, ami a kapcsolatnak hát nem pozitív irányba változtatja meg a jellegét, és lehetséges, hogy emiatt lesznek viták? Mire vonatkozzanak itt ez a bosszúság? Mire vonatkozik a bosszúság? Igen, állandósulnak a viták ezen, hogy most miért nem találkozunk, vagy miért ezt csináljuk, mert nem vagy kedves elból, másik meg azt mondja, hogy dolgoznom kell. Szóval ez úgy tűnik, hogy ez a következő 1-2 hétben ez gyakran meg fog esni. Lássuk, hogy mit jelent itt ez a féltékenység lapja. Ez félelmet jelent, és ha igen, akkor mitől, kitől, vagy féltékenységet. Lássuk, mit jelent itt ez a féltékenység lapja. Ojaj, azt hiszem, hogy itt ez egyértelműen azt jelenti, hogy itt ez egy nem felvállalt kapcsolat. És már a katonatiszt is utalhatott arra, hogy nem felvállalt kapcsolat, de itt egyértelműen kijött, hogy itt féltékenységről van, félelemről van szó,
Talán mind a ketten féltitek a szerelmet, és mert hogy itt van egy harmadik energia. Van egy harmadik energia, aki nem nézi ezt jó szemmel, nagyon nem nézi ezt jó szemmel, és miatta talán a találkozásoknak is kisebb az esélye, és a beszélgetéseknek is, meg a találkozásnak is kevesebb az esélye. És mi még ez a külső körülmény, mi az, ami még ellenetek van? Hát, itt lehetséges az, hogy van valamilyen jogi ügy folyamatban, valamilyen szerződés, az, ami esetleg akadályozza a találkozást, akadályozza ennek a kapcsolatnak a szép folytatását, és a gondolatok. Szerintem itt vagy a gyerekeken jár, ha van gyerek a képben, tehát van olyan kapcsolat, vagy olyan a kapcsolat, hogy gyerek is van a képben, akkor vagy a gyerekek körül jár a gondolat, és ő lehet mondjuk az egyik, aki külső körülményként itt beleszól ebbe az egész kapcsolatba, vagy az is elképzelhető, hogy a körül járnak a gondolataitok, vagy mind a kettőtöké, vagy legalább az egyikőtöké, hogy egy új újrakezdést együtt vagy külön. De lássuk akkor együtt vagy külön. Tehát, hogy van-e ilyen döntési ebben a pillanatban. Azon lehet itt, ha újrakezdésről van szó, hogy véget vetni a szomorúságnak, a szomorkodásnak. És itt ugye megint oda jutottunk, amit az előbb kérdeztem, hogyha véget vetünk a szomorkodásnak, hogy vethetünk véget, hogyha mondjuk külön válunk. Persze egy jó ideig még megmarad akkor a szomorúság, és csak akkor nem marad a szomorúság, ha együtt vagytok, mert az nyilvánvaló, hogy együtt nagyon az előbbi kirakásból, hogy itt azért nagyon megvolt, vagy megvan az összhang. Hát, itt az egyes csoportnál úgy tűnik, hogy elég meleg helyzetek lehetnek a következő 1-2 hétben, és ennek nem kismértékben az az oka, hogy van itt harmadik energia, vagy akár több is, mondjuk 3-4 energia, mert én itt látok, vagy el tudom képzelni azt is, hogy van egy kapcsolat, van egy gyermek, vagy van egy anyós, vagy van egy testvér, rokon, akinek véleménye van erről a kapcsolatról, és ő nem igazán támogató jelleggel van véleménye, tehát elég nehéz lesz itt a következő 1 hét, de én azt kívánom, hogy megtaláljátok azt az utat, ami oda vezet, hogy elmúljon a szomorúság. Jó, itt hogy elmúljon, és jól alakuljon mindenkinek minden. Ahogy szoktam. Bár valaki azt hitt, hogy olyan nincsen, ez csak nézőpont kérdése, pillanatnyilag rövid távon elképzelhető, de hosszú távon van olyan megoldás, hogy jól alakul, csak mi emberi agyunkkal nem tudjuk ezt így elképzelni, és kigondolni sem gyakran. Köszönöm, ha itt vagy, megnézted, és ha lájkolsz, feliratkozol, és megírod a véleményed, és hogy téged hogyan érint ez, és minden jót kívánok, sziasztok!